ingyenes kresszismétlő előadás. Na, ez pont nekem való. Te is 1000 évet csináltad a jogsit, de közben mégsem vagy magabiztos sem a vezetésben, sem a kresszben. Jobbkezes utca, villamos balról, na is folytasd. Ha úgy érzed, jól jönne egy kis memóriafrissítés, és nem ártana egy-két gyakorlóra sem, hogy rutinosabb legyél, akkor ez a lehetőség neked szól. A jogsi utánnál a 10 órás gyakorlóbérlet mellé most ingyen adjuk a tudásfrissítő kressz előadást. Szuperoktatóink akár házhoz mennek, hogy az oktatás nálad kezdődjön és végződjön, így nem kell felesleges időt az utazásra pazarolnod. A gyakorlás során pedig segítenek, hogy újra magabiztosan érezd magad a volán mögött. Ezen felül pedig most a téli akció keretein belül lehetőséged van ingyenesen felfrissíteni a kresszel kapcsolatos tudásodat is. Kell ennél több? És ez nem minden. Ha már közeledik a karácsony, ajándékutalványainkkal igazi értéket adhat szeretteidnek. A magabiztos vezetés örömét. Szóval, ha van valaki a családban, vagy az ismerőseid között, aki még szintén bizonytalan egy kicsit, hogy mi is az a jobbkezes utca, akkor most neki is ez a tökéletes ajándék. Kattints most, és tudj meg többet!